Sziasztok, itt újra a CK. Teljes a brigád, itt van Christopher is. A háttérbe homokoskodik valamit. És kezdődik a buli. Ott tartottunk, hogy lejöttünk a lifttel. Ja, és az orvost elkapta az alien. És előbb-utóbb ide is ide fog találni, úgyhogy meg kéne húzni gyorsan a dolgokat, hogy fém, lángszóró üzemanyag jó. Hogy ne kapjon el az a szemét. Mindenki tudja, hogy úgy hívom a játék, hogy szemét láda jobb esetben. Előbb-utóbb ide fog találni. Ja. Most kapok sokkolót. Hoppá! Ez tetszik. Primár. Még rendes tárat cserélek benne. De miért nem basszod a valami? Ez aztán odafüstölt az ellenfeleknek. Mik vannak még itt? Azok mik a hullák? Anyu? Borogas. Na menjünk. Fasza. Fasza. Terminált működtetnem kell, valamit kell csinálni a terminállal megint. Sürgős marsal vizsgálat. Aha. Jó. Üres. Fűtőrendszert aktiválnunk kéne. Hoppá. Fűtőfolyadék. Egy. Ez honnan hoztak ebben? Ja, csináld már meg. Ja. Megint beszívtuk a gázt. Sajnos. Melyikkel ütök? Gyere rohadék, lejátszunk! Ott vagy a! Na gyere! Ja, innen kapuk. Hát pedig azt hittem, hogy lehet köztünk valami. Hát ez így szívás. Jó, még mindig nem tudunk előrébb haladni, mert folyton megjelenik ez a szemétláda. Finoman fogalmazzak. Ja, mentettünk, jó, fasza. Kész. Nyomorult, Gira, Ferét. Fölidegesít, hogy nem haladunk előre, az a baj. Oda basztanak és lokkolóban mit csinált? Földökött. Oda tette rendesen azért. Kész, tárcsere. Terminál indítása. Na szóval akkor a segédprogramot kéne elindítanunk. Kész. El is indítottuk a segédprogramot. Amúgy ezt meg nem hiszem, hogy nem lehet megcsinálni ezt a szart. Menjünk a picsába, úgy sincs értelme. Szobrod. Nem tudom. Ide be kell rakni valamit, csak zárva. Hol találok vele anyagot? Ez a kérdés itt. Keres egy traunka készletet. Hát köszi. Traunka készlet.
Az a baj, hogy ez kint van a folyosón. Na, traunka készen. Ja? Azt a kurva most. Hol? Zseni vagy. Ezt miért nem engedi begyűjteni? Anyu. Akkor hogy most már... Jön a barátunk is. Lehet rá számítani most már. Itt is van. Jó. Hűtünk. Mit is hűtünk? Hát, picit azért most beszartam, még kell az ajtó felé fordulni. Magától odafordított ez a szar. Ja. Be kell lépni a terminálba, és nem tudom mi lesz. Hűtőfolyat. Ennyi. Aktiváltam. És mi a feladat? Fedezd fel a San Cristo gyógyászati létesítményt. Az merre kell mennem? Nem tudom. Ez a gyógyászati létesítmény. Nem tudom, a haverunk itt van már. Hiányolom úgyis. Erre nem. Itt voltam már az előbb, szétnézünk. Hát ha... Nagyon nem tetszenek a hangok. Át kéne menni a másik oldalra, ott is van egy ilyen. Aztán az is lehet, hogy vissza a liftbe. Ha pingom. Aha. Itt is van. Te mi a helyzet? Azt a szentségét. Át tudom itten húzogolni az ajtót, nem próbáltam, még egyszer se sikerült megcsinálni. Áthúzogoló rendszer. Légtisztító. Ja, ez jó lenne, kinyitnám azt a zsilipet. Nem tudom mit kell amúgy, meg hogy kell. Fingom nincs, nem csináltam még ilyet. Kapuk. Át itt a dolgokat, kinyitsz egyik termet, bezársz másikat, de nem próbáltam még igazából úgy őszintén megmondva a dolgokat. Fingom nincs, mit kell csinálni. Megpróbálunk elhúzni a liftet innen a két picsába. Fingom nincs egy engede. Ja, mentünk, hogyha szarul csinálok valamit. Ezt jól mondtad? Fasza. Persze, hogy fölülbírom. Dolgokat úgyis elvégeztem itt. Na gyerünk a francba. Ha bírunk. Bye bye, alien. Nem tudom. Érdekes. Juss el ide, San Cristobal gyógyászati létesítmény. Ezt a létesítményt már hányszor? Ha? Ez hülyeség. És menjek vissza a lifttel. Valamit nem jó. Nem tudom mit kell csinálni. Jó lenne itt tovább jutni, már elég idegörlő. Na. Meg keres egy traumakét. Na meg az anyád.
Hát már megcsináltam, vagy mi az, hogy traumakészlet, nem vágom akkor. Én azt hittem, hogy nehogy már megint traumakészletet keressek, bassz. Be van kapcsolva minden. Vagy nem tudom mi ez a traumakészlet, hanem az volt. Ami... áramellátás szükséges. Áramot kéne kapcsolni szerintem most már után. Én nem tudom. Azt a szentség. Kik ezek az emberek? Én arra lennék kíváncsi, nem? Azt a kurva, de szétfogy. Itt van. Csak úgy szólok, hogy megjött a barátunk. Remeg, mint a kurva élet a joystick. Menj innen! Nem szeretnék betalálni. Nem tudom. Elakadtam. Nem, fénykom nincs. Ott a kurva életbe. Csak arra legyünk figyelmesek, hogy ezek itt lejön valaki. Kezd füstölni, akkor van baj. Nem enged be. Bár itt sincsen semmi különös áthúzagolás, de nem tudok hogy valahogy át kéne húzagolni, hogy legyen áram abba a szarba. Aktív? Ja, azért nem enged be, mert áramellátás szükséges. Hát a szellőző. Ez a szellőző. A nulla. Most azon vagyok. Légtisztító. Hát az a szellőző. Elég. Hát valamit csináltunk. Christopher, nem tudom, te király vagy. Ennyit tudok hozzátenni, hogy köszönöm, hogy van valami. Az a baj, hogy úgy van megcsinálva a játékot bármikor. Ó, azt meg te utálok ilyen bemászkálni. Hát ez kurva jó. De utálom a rétlákat. Mindig van valami a végén. Az jós. Ó, ne csináld, mert oda kell leugrani. Szopatsz. Itt van. Hallom a hangokat csak. Megint itt van mögöttem. A kurva életbe. Van az a hangja, amikor már nyitja a pofáját. És ott utak. Na jó, csak poénkodtam, de itt van. Menjünk. Fingom nincs, merre kell menni amúgy. Vizsgáld. Várjál. Átmegyek el. Erre el tudok menni. Jó, erre kell menni. Azt a kurva, ilyen nagy. Ez az. Igen, itt vagyunk az irodájában. Aj, de utálom ezeket a terminálokat, gyerekek. Az Isten meg nem csapja. Üres a gyógyszertár, fasza. Jó hír. Halotti bizonyítvány, Foster, C, 37-11-11. A halálokat titkosított. Fájl sérült. Haláloka meg sincs. Jelentés Lingard. Jelentés adatok feljegyezve 21-37 november. Ez 2001. Valami történt. Az anyám! Ne szívassál! Beszartam. Úgy beugrott.
And Ransom, Seegson's head of operations, he... Megy már innen a picsába. Inkább elpörgetem köszönöm a processzt. Az jó. Utass a műtőbe traumakészlet után. Műtő. De itt van az a rohadék. Mentés, vagy valami. De? Minek? Merre van a műtőnk? Ott fönt! Szivatsz. Az anyám szentségét. Hát erre már nem megyünk, azt tuti. És a hang vonza is, mint a szar. Azt a kurva. Már bocsi srácok, de beszartunk meg. Hát én már hátra se nézek, úgy vagyok vele, minek. Merre vagyunk? Igen. És valaki megmondja, hogy hogy jutok oda? Azt a kurva, ezt is visz. Ott volt egy elbúzó. Ott a mentés is. Én szerintem. Jó. De tudjuk, hogy nem fogsz találkozni. Fú. Most az a baj, hogy a liftől kell előre kezdeni. Ennyi probléma. Át kell megint húzagolni minden videót megnézni. Meg 15 perc. Jó van, akkor még az belefér. Csinálsz egy a kontrollt. Stop. Ez a kontrolltabb baja. És akkor mondjuk. Hogy ne. Keresik traumakészletet. Át kell húzagolni. De addig nem fog jönni, ez már jó. Előző beléptető. Igen, és hogy csináltam meg az előbb, Krisz? Vizsgálódsz az irodába. Amúgy jön, hogyha hirtelen mozdulatokat teszek. Ha futok benne, akkor úgyis jönni fog. Ott pedig el kell mennem a mentésig. Gyerekek, nincs se. Meg kell, ja, senki meg kell másznom a kilométeres létrát. Örülök neki. Megpróbáljuk ezt a fajta fölállást. Úgyis, de most megint meg kell nézni azt a videót. Sajnos. Ja, még nem szól, meg kirobbant a fal, meg ilyenek. Kinak szarít be. Nem, maradja te. Semmi. Hogy lássák a népek, hogy zabálom a videót, komálom a gémet. Átkutatjuk a dolgokat, fejlámpa elemek, ezt mindenféleképpen viszi. Jó, na most megint meg kell keresnem az irodát. Ami már tudja a tök hol volt. Erre kell mennem, őt átkutatom már most. 18. Jó. Elég lehet 12 is. Beállítod a buszhoz. Meg kell néznünk az irodát. Jó. Igen? Vezetünk minden. Sokkol. Az a baj, hogy igazából sem, hiába vannak sokkoló, minden szar, nem lennék vele semmire, nem tudjátok bántom. Leveszem a picsába. Igen. This is Lynn. Jó. Király. Berobban. Most van futi. Tudom. Megpróbáljuk kikerülni az ellenfelünket.
Na gyerekek. Játékmentése. Easy. Köszönjük szépen a figyelmet. A videó már a véget ért, ezzel majd folytatást láthattok fönt. Sziasztok!